Na, sziasztok! Most nézni fogunk TikTok videókat, és ha nevetek mondjuk így, hogy akkor az lesz, hogy letörlöm a Stumble Guys-ot, és akkor nem lesz Stumble Guys videó, csak Brawl Stars és zenék. Szóval remélem, hogy tetszeni fog, és feliratkoztok, és dobtok egy lájkot, köszönöm szépen, ha megteszitek, és most nézzük is meg, leállítom egy kicsit a hangot, és van halkítva. És nézzétek, skacok, mi lesz, figyelj! Életkutya az anyám, és úgy hívják, hogy Bíró. Jaj! Nevettem. Ha még egyszer nevetek, akkor lehet, hogy már akkor lehet, hogy már letöröljük a Stumble Guys-ot. Tesó, egyszer nevettem az első videóban, még nézzük tovább. Kutya az anyám, és úgy hívják, hogy Bíró. De még beírjuk a vicces videókat. Vicces videók. Hogy kap be a lónak a faszát, a szálca meg a seggedbe. Én a főportás vagyok. Ízőtre térjen állva sírjál, bazd meg Karácsony, első másnapján. Ezt nem hallgassuk. Hát akkor térdre. Ezt nem hallgassuk. Jön a következő. Te gyeregasszony tánca. Értitek, tesók? Te gyeregember, hétvégén felmegyünk a hegyekbe, arcodat a csúsztatom verembe. És erre nevetnek, érted? Erre kidobja a Peppát, visszadobja, és erre mond csúnyát. Ez jó, ez a menzás néni, nevettem, tesó, nevettem, nevettem, szóval le kell törölnöm a Stumble Guys, le kell törölnöm. Ennyi volt, hol nem volt, le kell törölnöm a Stumble Guys. Szóval most le is törülöm, tessék. Itt van. Na, sziasztok, én Mark Plus voltam, vagy nem Mark Plus, már azt tudom, ki vagyok. Szóval én Mark Extra voltam. És köszönöm, ha megtettétek a feliratkozást, vagy lájkot, és a csengőt. Na, sziasztok! Vamos! 67!